Nekem most egy Five Nights at Freddy's nemzeti játékkal fogunk folytatásozni, vagy illetve elkezdeni. Én az videót nem raktam fel, mert elbasztam, ezért már azt kb. Végigvittem 3-4 pályát, és most a negyediknél járok. Eljebb kéne azért venni. Róka. Róka, beszoptad. Gyere be. Lássátok, a rókával figyeljetek, negyedik ilyenkor már azon nyomban jön, és megbassza biciklikatokat, hogyha az ajtót nem csukjátok be. Nem kussolja. Hol van a izé? De várjunk. Ha itt van a róka. Kacsa meg itt. Akkor hol a maci? Hogy ez lenne a maci? Ja, ez a maci, menni van a gitár. Ez a maci. De szép vagy. Rákacsöcsöd. Hát ez örök elnézést kérek. Nem szándékos. Ja. De nem, te még ott alszol, vagy jössz is? Szép vagy. Róka még nem akar jönni. Hol a kacsa? Hol a maci? Na, valamit már balfaszkodik. Egy a maci, szia maci, róka. De halljátok, hol a kacsa? Full komolyan kérem, hol a kacsa? Ott a kacsa, jó akkor. Ott a maci, itt a róka. Ott a kacsa, megvan mind a három. Három kell legyen? A rókára figyelni kell, mert az nagyon kis gonosz. Itt a kacsa, ott van az a 2 piros pont az a izé, vagy fekete pont, vagy fehér pont az a izé. Az a 2 buzi, egy buzi. Hol a? Na megint hol a kacsa? Itt a kacsa, jó van akkor. Azért mondom neki. Nem kell annyit nézni a kamerát. Csak a róka miatt nézem nagyon a kamerát, úgyhogy most nem nézem. Csak a róka miatt fogom nézni. Rá is rakom a rókára. Kurva anyád. Mi nem néz a izét? Mese adós izé lófaszt. Basztod itt terezett nekünk. Mi ez a hang? Ez olyan irritáló. Ez így hangok vannak. Jó. Meg akarom megint főzni. Kacsa. Ott a kacsa, itt a róka. Itt a maci, jó van akkor. Rókára visszarakjuk. És akkor semmit nem csinálunk, mert 1% és ezt feszítjük. Na még. Van még esély. Mindjárt meg is jelenik. Ezt megrögültünk. Berögül egy belőle valaki a pofikánkba. De ügyes voltál. Hol számoltban, hogy az innen megmondjam.
Fusson neki még egyszer. Na, hogy neki még egyszer, úgy. A Róka mindjárt fut. Jó. Megindult fel a Róka. Igen, jön a Róka. Jön a Róka. Ez a Róka? De jó, itt hozzatok itt az lábos kamerába. Hol a Róka? Ez most nem úgy, hogy kajakol a Róka. Ez a Maci. Kacsa. Miért nincs Róka? Hol a Róka? Szia Kacsa. Maci. 1. Itt a 2. És nem szóval, most itt a Kacsa, az meg. Nem azért, de a Rókát nem találom. Kacsa, elhúzná innen? Jó, valahol van. Kurva nem. Most tényleg hol a Róka? Ott a Róka, nem? Ez gondolom a Maci, az 1. Kacsa volt valahol 2. Várjunk. Akkor az a Róka. 1. Várjatok. Akkor számoljunk, itt van 1. 2. És hol a harmadik? Itt nincs. Van, de az nem a Kacsa. Itt a Maci. Most vagy a Kacsa. Ezt is elvesztettük viszlát. Aj már, hogy kéne nyerni? A negyedik pálya az nagyon nehéz. Vagy 19 órakor. Na, még egy próbálkozást. Ott a Róka is, jól látom. Itt volt. A Kacsám megint elment onnan. Nem, most a Maci ment el. Hát ez annyira nem támad. Szia Maci. Isten az ott.
Most füleljünk. Jó, itt a maci. Többiek? Úgy merre? Jó, vagy ott van az egyesnél. Az egyes egy B-nél van. Maci meg gondolom ugyanott a 2 A-nál. Ugyanott. Ugyanott. Power.